És akkor a Dufour 37-es innen Cannesból. A tavaly premierként az egyik főszereplője volt itt ugye a Cannes-i kiállításnak. Szintén egy új hajó volt a tavalyi évben. Idén a 41-es a premier, megszokhattuk, hogy szinte minden évben van egy premierje a Dufournak. Idén a 41-es, tavaly a 37-es. Itt is ugye a negyedik generációs Dufour modellekről beszélünk. Első volt az 530 2019-ben, Düsseldorfban, 2020-ban a 470, tavaly ez a 37-es, idén a 41-es. Itt is ugye a cockpitban a nagyon népszerű cockpit grillé a főszerep. Illetve a cockpitban ezek a kormánypedesztálok uralják ezt a hátsó szegmenst. Itt a cockpitban egyébként a hely hatalmas. Én 190 vagyok, de a Bimini fölöttem hát bőven van még legalább 10 centi, illetve a sprayhood is nagyon kellemes árnyékot biztosít. Illetve ez egy újdonság, hogy itt a kormányállásból csak úgy, mint a 47-esen, csak ugye ott itt elől lehet kimenni, innen hátulról egy kényelmes kijárás biztosít, hiszen nincs itt a Bimininek, tehát már ki is vagyok a cockpitba, a tartó váz szerkezete, ami ugye meggátolná a kényelmes kijutást. Ami elsőre feltűnik, hogy nincs cockpit, illetve az őrfedélzeten nincsen horgonykamra. Ez egy nagyon ügyes elmés megoldással van megcsinálva, majd bentről meg fogom mutatni, hogy az orrkabin fala előtt, de még az orrtőke előtt egy résbe megy le a lánc, ezáltal egy nagyon széles felületet ad ez az orrrész. Haladok befelé a hajóba, itt is ugye a kötélgarázs, hogy ki lehessen alakítani itt egy fekhelyet. Nagyon kényelmesen be tudok lépni a cockpitba. Alapkivitelben egyébként ez egy kétkabinos hajó, ezt is fogom most megmutatni. Két kabin egy fürdővel, nagyon hasonló az elrendezése a Dufour 36-oshoz, 360-ashoz. Annyi különbséggel, hogy itt a hajó alapvetően 380 széles, az elődje pedig 354 volt, és ugye ez a szélesség az orrkabinban is megmutatkozik, tehát itt egy rendes értékű francia ágy található. Annyi kiegészíthetőséggel, hogy ide, ebbe a részbe még be lehet tenni két ilyen kiegészítő szivacsot, és akkor tulajdonképpen egy nagyon-nagyon nagy ágyat kapunk a hajótest széléig egészen, tehát ebbe a háromszögbe, ami hosszát tekintve több mint 2 méter, a szélessége pedig itt meghaladja a 2 méter. Természetesen ezt azért nagyjából ott a kék csíknál ott véget ér, viszont annál a kék csíknál is most körülbelül egy ilyen jó 1,40-et szemmel körülbelül annyit mérek. A szalonban egyébként ebből az asztalból lehet egy ágyat kialakítani, illetve a 3 kabinos kivitelnél itt található a fürdőszoba, ennél a 2 kabinos verziónál pedig a WC fürdővel, egy nagyon kényelmes hajó, illetve a hátsó szegmensben pedig egy kabin található, és itt pedig a szokásos konyha hűtő. Itt ugye egy picit változtattak, ugye hátul is szélesebb a hajó, ezáltal most már ágyazhatóságát tekintve keresztbe lehet rajta aludni, nem hosszába. Tehát ez valóban egy hátsó 2 személyes kabint kapunk. És ugye mivel nincsen kokpitláda ezen az oldalon, ezért egy nagyon kényelmes belső fejtérrel rendelkezik a hajó, nincs az a nyomasztó érzés, hogy egy koporsóba fekszik az ember. Hűtő.
Azt gondolom, hogy minden legény kiegít ebben a méretben, és ablak mindenhol. Fény, ablak. Rien que l'environnement, il est sympa pour. Voilà. Parce qu'il n'y a rien de plus désagréable que de se sentir un peu à l'étroit ou étouffé sur ces bateaux. Tu vois, nous le truc c'est ça, c'est de se dire. Még egy pár képet innen. Még egyszer üdvözlet innen Cannesból. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Sziasztok!